szia! Úgy gondolom, hogy a legjobb dolog az életben a saját magunk megismerése, szeretete, és ezért szeretném, ha minél többünk meg is tudná tapasztalni ezt. Amikor azt hallod, szeresd önmagad, sokan el sem tudják képzelni azt, hogy is kell ezt csinálni. Én azt gondolom, először is elég, ha hallgatsz ehhez kapcsolódó pozitív állításokat, napokon, heteken keresztül, addig, amíg megtanulod, és akár a te szádat is elhagyják ezek a megerősítések. Én készítettem nektek egy ilyen megerősítés videót, és ebben a személyiségfejlesztő videóban szeretném, hogy az erősséged, a kedvességed, a bátorságod, kitartásod megváltozzon pozitív irányban, amennyiben nyitott vagy és befogadó ezekre. Még a nagyon gyenge alapokról is fejleszthető, még akkor is, ha soha nem próbáltad, csak befogadónak kell lenned hozzá. Önmagad megismeréséhez adok megerősítéseket, tippeket, hogy te magad tudd dicsérni, szeretni, ápolni, és azt nem mástól kelljen elvárnod. Az úton önmagamhoz elengedhetetlen része, hogy tudd, ha te nem szereted önmagad eléggé, akkor folyamatosan azt kívülről várod el, és ha nem kapod meg, akkor szomorú leszel, csalódott, és azt hiszed, hogy téged senki sem szeret, és te nem vagy jó semmire. Ma olyan alap megerősítéseket hozok neked, ami elengedhetetlen az önszeretet tárában. Hallgasd ezeket a megerősítéseket bármikor, akár egész nap is szólhat halkan, amíg te a dolgodat végzed. Nem kell, hogy odafigyelj rá, hiszen a tudatalattidba ezek szépen be fognak ivódni. Addig hallgasd, amíg kívülről fogod tudni őket. És a végén nézd meg, mit szólsz a változáshoz, amit önmagadban vittél véghez. És ez mind egyedül csináltad. Senki szeretetére nem volt szükséged. A végeredmény egy csodás önszeretet egy csodás emberben. Hallgassuk a megerősítéseket. Eltökélt vagyok a változásra. Akkor is tudom, hogy szerethető vagyok, ha ezt senki nem mondja nekem. A belső tisztaságom, őszinteségem tesz engem kívülről szépé. Olyan jó érzés kapcsolódni önmagamhoz. Szeretek időt eltölteni magammal. Szeretem a testem úgy, amilyen. Ha változtatásra szorul, akkor arra odafigyelve, szeretettel, türelemmel teszem. Úgy szeretem önmagam, mint egy kisgyermeket, vagy a kis kedvencemet, ha nem jobban. Figyelek a belső megérzéseimre, igényeimre, és azokat megadom neki szeretettel. Szeretettel beszélek magamról. Szeretem önmagam, amilyen vagyok. Szívesen nevetek, viccelődök, jó kedvre derítek másokat. Először önmagamat teszem boldoggá, és azután mindenki más. Nagyra becsülöm önmagam és másokat, és ezt szívesen ki is nyilvánítom.
Szívesen töltök időt önmagammal, de akár másokkal is. Lojális vagyok. Vállalom a felelősséget a tetteimért és a szavaimért. Testestül, lelkestül belevetem magam abba, amit csinálok. Olyan jó ez, ha én boldog vagyok, mindenki boldog körülöttem. Szeretem és elfogadom magam olyannak, amilyen vagyok, ezzel együtt másokat is. Szívből adok magamnak és másoknak. Szeretem önmagam új dolgokban kipróbálni, kreatív vagyok. Segítőkész, együttérző vagyok, ha tudok, szívesen segítek mások fizikális vagy érzelmi fájdalmán. Nem csak tudom, mi a helyes, hanem képes is vagyok így élni, kontroll alatt tartom az érzelmeim. Tisztelem önmagam, ezért nem engedem, hogy valaki megsértsen szóval vagy cselekedettel. Büszke vagyok a teljesítményeimre, de nem dicsekszem. Képes vagyok a figyelmemet egy adott dologra összpontosítani. Nem panaszkodom, ehelyett cselekszek. Szeretem a társaságom, ezért képes vagyok másokkal is kapcsolódni, és ők is szeretik a társaságom. Becsületes vagyok, és szavahihető. Mindig tartom a szavam. Az életem őszintén és hitelesen élem, másokkal is őszintén beszélek. Megbocsájtok magamnak, és másoknak is megbocsájtok. Befejezem azt, amit elkezdtem. Fontosnak tartom az én időt, és fontosnak tartom ápolni a családdal és a barátokkal töltött időt is. Szeretek tanulni. A legjobbra számítok a jövőben, ezért már most elkezdem a változást, hogy mi hamarabb bekövetkezzem. Megőrzöm a türelmem, amennyire csak lehet minden esetben. Törődöm magammal és másokkal. Nem szégyellem az érzelmeimet. Ha mérges vagyok, mérges vagyok. Ha szomorú vagyok, szomorú vagyok. Ha boldog vagyok, boldog vagyok, megélem. A nehézségek, megpróbáltatások közepette is a jót keresem, legyőzöm az akadályokat. Tisztelem önmagam azért, megvédem önmagam. Képes vagyok a véleményem megváltoztatására. Meg tudok bocsájtani. Hálás vagyok önmagamnak azért, amiket elértem. Mindig mindenért hálás vagyok. Jó szándékú, elfogadó vagyok magammal és másokkal is. Megóvom magam, körültekintő vagyok minden cselekvés előtt, mindent szeretettel végzek. Szeretem az életem, szeretem önmagam. Áldott vagyok.